Fiam, te arad bele a kezébe! Te pedig ott! Szórd tele a száját homokkal! Stop!
a felséged dicső udvarának. Sikerült elfogadnom és megkötöztetnem egy 150 láb hosszú, 3 láb magas emberhegyet. Egy mit? Hamarosan felséget színe elé hozzák. Katonák, hozzátok be! Hanem az ember! Ülni csak elállni! Megpróbált ellenállást tanúsítani, de mi jól elfogtuk! Ezért megérdemled a legmagasabb kitüntetést, az aranyi lócitrom rendet! Micsoda szemek! Micsoda, micsoda! Matozzátok meg! Hé! Hey! Micsoda, nekem a hülye álom! Haló! Hagynak, tűnés! Szeretjük felé menni! Hogy ezer ágyú és haló kötlen! Mozzani sem tudok! Elnézést, miniatűr barátom! Megcsikarodod egy kicsit a lándzsájába? Remélem, hogy csak álmodom. Hova irány? És mi megkötöztük! Mi csak ki beszél? Van itt valaki? No jó, én megyek! Csak vicceltem, fiúk! Ne értitek a tréfát, ugye? Szabadíts ki a fejét! Igen, mi ez a babaház? Hol vagyok? Na most már tényleg! Lilliputban idegen! Ember, te ki vagy? Tessék, ő a király! Megkötözni! Ja, az a megvan! Akkor kivégzés! De azonnal! Felség! És az utolsó kívánság! Én szeretnék valamit enni. Nagyon éhes vagyok. Na jó, a kivégzést egyelőre elhalasztjuk. Egy vitorla! Ó, legalább 3 vitorla! Én ott látok egy választ is, felség! Ó, igen, ez kölcsön kérik a kivégzéshez! Kérem felség, az te játék! Más, hogy a világ meghatalmasabb uralkodójának!
jobb lába van, a bal cipőmet viselem. Mi ez a baromság? És a dicső király, ki virágokkal borítá elitte szent hazát. Hitünk lett a rend, és ebben él a nép. Mi királyi agyban megfogad, az minden jó teszéz. Jobb lába bal cipőben, rendben áll a trend. Bal lába jobb cipőben, senki sem vezet. Dobd a végtelent, hisz jó nekünk csak itt. A mérték érték, prímán mérték, nagy helyet kicsit. Vajon kinek jutott eszébe az az agyon ötlet, hogy jobb cipőiket a bal lábon, bal cipőiket pedig a jobb lábon hordják. Nem tudom elképzelni, hogy ezt a király találta ki. Lehet, hogy a rendőr főnek. Jobb lába, bal cipőben rendben áll a rend. Bal lába, jobb cipőben senki sem feszem. Nekem már az is eszembe jutott, hogy ezt az országot nem is a király kormányozza, hanem ez az agyakúr rendőr főnek. Pillanatnak itt mi rendetlen megyen, nincs joga egy percre sem, hogy pillanat legyen. Boldogságban élj, ki sorsait kegyel, de a törvénynek itt mindenképpen jár a tisztelet. Jobb lába bal cipőben, rendben áll a trend. Bal lába jobb cipőben, senki sem veszünk. Dobd a végtelen, hisz jó nekünk csak itt. A mérték érték, prímán mérték, nagy helyet kicsit. Ha jól emlékszem, jövőre lesz az évfolyam találkozó, az Oxford Medical University, ahol mindenki beszámolt a legcsodálatosabb élményéről. Hát nekem bizony, évfutról kellene mesélnem, csak azt nem hiszem, hogy elhiszik nekem. Jobb lába bal cipőben, rendben áll a rend. Bal lába jobb cipőben, senki sem feszem. Én megírom ezt egy könyvbe! Bizony! Akár hiszi, akár nem. Na jó! Ennyi eseménytől elfáradtunk! Az udvar visszavonul! Rendet vedek! Parancs, felség! Rád bízom az emberhegy őrzését! Nem fog bennek csalódni, felség! Biztos? Teljesen biztos, felség! Meg tudom érteni. El kellett menekülni a társaival együtt.
pillanatban én is segítségre szorulok, ha észrevettek volna. Ó, szöntes meg, Gulliver! Vigyék a Sziklaszír szigetébe! Igen, és hogyan? Jelen pillanatban moccani sem tudok, mert fogoly vagyok. És az ország ismeretem is elég csekély. Ó, fogja magát! Nézd csak! Elloptam a lakott kulcsát! Jaj, de picsit! Megpróbálom! Hallgan! Egyéletem!
Egyet tudok. Ha elkapom ezt az emberhegyet, esküszöm, hogy visszintesen fogom lányálni. Nem is igaz. Egyesen fogom lenni. Ezt még most elviszem a királyi palotába, és nagy állami kitüntetést fogok kapni. Én leszek az első ember, Lilliputban. Nem is az első, a második, a első mégiscsak a király. Kicsit kimeleget, nem? Azt hiszem most kérlek. Minden úgy történt,
ahogy a királylány kérte tőlem. Visszamentem a királyhoz. Király mindjárt azt mondta rám, hogy áruló vagy, Gulliver! El akartál szökni? Én pedig mondtam, hogy nem vagyok én áruló felség. Én voltam az, aki lelepeztem az árulást. Be is zártam a hercegnőt, zordonzor várának börtönébe. Úgyhogy nézze meg, ott van, ennél jobb bizonyíték mi kell még. És erre a rendőrfőnök előhozakodott a lánccal. Én meg erre azt mondtam neki, hogy a láncot. Én el akartam hozni felségednek, hogy bebizonyítsam, hogy árulást készülnék. De ez az agyafúrt rendőrfőnök ellopta tőlem. Végül sikerült megértettem a királlyal, hogy deligél a hercegeték az árulókat, csak is az én segítségemmel verhetinek. Ezért kinevezett hadsereget főparancsnokává. Agyafúrt rendőrfőnököt sikerült lefokoztatnom. Így hát, így tengetem napjaim a klinikusban. Ezek egy bajom van, vagyis kettő. Rendszeretes homvágyom van, és mindig éhes vagyok. Nagyon kevés az eleség. Úgyhogy nézek is meg a nap valamit. Ó, de Lidia herceg, én nem akarok ellened harcolni. Én a királynak azt mondtam, hogy beteg vagyok. Igazad volt, rendőrfőnök úr! Gulliver tényleg áruló, ezért meglakom. Nem bíztam benne, felség. Ezért javasoltam azt, hogy figyeljük meg akkor, amikor nem is sejti, hogy megfigyeljük. Magas kitüntetést kapsz, rendőrfőnök úr! De most mit csináljunk? Hát, egyelőre ne árulj el magát. Csak mintha mondjuk a betegsége miatt aggódva adja be neki ezt a szorosságot. Ez majd beteszünk neki! Jó! Csajtalok, Gergér! Gyorsan bújj el, nehogy itt találjanak a katonák! Majd üzenek érted, jó, hogyha van valami hírem. Gulliver. Mennyi galibát tudok volna ennyi légyszer? Sziasztok! Gulliver! Gulliver! Szomorúan hallom, milyen beteg vagy! Lázad is van? Az is. Kéne talán egy kis kút? Mi is? Itt vannak a katonák, szívesen felnyomnak neked egyet, nagyon szépen meg! De, köszönöm szépen, én egyelőre meg vagyok, nem olyan súlyos a dolog, én csak harcolni nem tudok, mert nagyon fáj a hátam. Se baj! Se baj! Ezért nem tudok át. Hoztam neked orvosságot! Orvosságot? De hát miféle orvosságot, felség? Vedd csak beszélben! Felség, én tartozom egy vallomással. Az az igazság, hogy én gyógyszerellenes vagyok. Katonák! Ne, felség! Nem kell! Már is beveszem, ahogy parancsolod, csak hogy a kedvedre tegyek. Na lássuk csak. Egy szemetes. Elég lesz. Na hát, azt hittem, hogy ez sokkal rosszabb lesz. Azt hittem, hogy ilyen keserű, ilyen nem is tudsz. Gratulálok, rendőrfőnök mese! De most mit csináljuk? Hát, szerintem lejjük le! Jó ötlet, lejjük le! Alfonz, hozd be a fegyvert! Hő! Elhagy! Dugja a gyablábas és ballábas cipő fűzött kap, aki lelövi! Gyerünk már! Nyáma vagyok én ehhez, felség! Rendőrfőnök úr? Az az igazság, hogy én sem vagyok. A rendőr ott az az ember ennél mindig a félelmetesen látszik. Ezért ugrik a kitüntetésed, és te is ugrasz le zordonzott várának szakadékába! Kegyelem, felség! Majd én, felség! Ki vagy? Én a környékbeli cipész fiú. Jobbos vagy talos? Na de felség! Gyerünk, rögle! Gyere! Gyere!
ismerte, sörtevé! Gyertek fel, nem tudok menekülni! Gulliver, itt megy már fel, a mostani ügyrekszel végünk van! Mozdulj már, te hústalan! Mi történt? Mi az, ki van? Hoppá! Hogy is van ez, felség? Ti is az áruló? Megérdemeljétek! Hogy lenyújjanak benneteket! Vagy eltaposanak benneteket! Na jó van, törpékkel nem harcolok. De teljesítenetek kell három kívánságomat. Egy. Megérettem el. Csönd! Nincsetek nekem egy hajót, amivel kiharrozhatok a tenger. Kettő. Kisztem akkor veszi. Csöndet! Azt kívánom, hogy Berinél és a hercegnő legyen egy pár. Három! Nere meg itt kocsonya! Azt kívánom, hogy Lilliput földjék. Jobb cipőjét mindenki a jobb lábán, bal cipőjét mindenki a bal lábán hordja, ahová való! Na. Jó, és a bónusz? Adjátok vissza a rumos üvegemet! Úgy mondja ezt, Gulliver, csak ne bánts! Azért! Oh,
felség, ezt a fura szerzetet egy ember találta a tengerparton. Felség, engedje meg, hogy bemutatkozzon. A nevem Lemuel Gulliver, az Oxford Medical University-n végeztem, és Philip Diamond volt a professzor. És kérem, azt szeretném elmondani, hogy... Milyen érdekes! Sok fura szerzet megfordult már az udvaromban. De ilyen icike-picike emberke! Biztos benne felséget, hogy ember? Na de én? Lehet, hogy szörny, aki ártó szándékkal tartózkodik nálunk, legyen óvatos felség! Na de gyerek szörnyek! Mi vagy szörny? Egy icipici bábú, csak éppen mozog, nem látjátok? Papa, papa, add nekem! Ilyen volt a kedvenc babám? Micsoda baba? De hát kérem, hát ennél félreértenek, engedjétek, hogy még egyszer bemutatkozzam. A nevem Lemuel Gulliver, és az Oxford Medical University-n végeztem. Philip Diamond volt a professzorom, még hogy baba. Igen, egy aranyos kis baba. Gyere, elhitsz neki át, hogy járjunk már. Hé, csihadj le, édes kicsi bogarom. Hát ugye el kellene dönteni, hogy mi legyen. Először is megjutalmazzuk azt az embert, aki idehozta. Na most, adva van nekünk ez az icili-picike emberke. Most már el kéne dönteni, hogy mi legyen. Mama, add nekem! Uksis testvére! Végül nem, a végén összeszedsz valami betegséget. Hát ezt kérdezem, hogy lehet valami. Először is meg kell ismernünk ezt az új szedeményünket. Alaposan ki kell vizsgálnunk. Tudod? Igen, felség. Rád bízom ezt az icili-picili emberkét. Ne, felség, kérem, ne felejtsd itt, hogy alaposan ki legyen vizsgálni. Ne, kérem, felség, hát mi vagyok én? Te egér, hogy patkányi kísérletezgessenek velem. Én ugyanolyan ember vagyok, mint ön. És a Oxfordi Medical University megtanultam, hogy az alapvető személyiség jó. Köszönöm a bizalmat, felség! Természet.
természetesen, amit csak élek, hercegnél. Ó, hát akkor menjünk játszani! Te pedig, ha még egyszer bántani merészeled, na, megkeserülöm! De nem annyi! Ezt még megbánjátok! Ezt még keserűen megbánjátok! Sorsunk jó volt, s régünk megadta a gond nélkül kénylő.
medence szét. A rattalat fogán már átjutottuk, s a nagy kasnak áldjuk nevét. Az égből alászállt, a bőségtől roskadó kosás megadta.
Tudós! Te itt van? Tudós, itt vagy! Itt vagyok! Hát persze, te parol! Gyere csak ide! Mit szólsz te? Le vagyok sújtva! Arról gondoskodtam. Áruló! Aljas áruló! Áruló! Azonnal hozzák ide elém azt az áruló! Áruló! Aljas áruló! Áruló! Aljas! Mit kiabálsz? Mert áruló! Azért kiabálok, mert áruló! Kicsoda a papa! Kuliber! Adj neki egy búcsú puszit, mert holnap temetjük! Hallottad ezt? A legszörnyűségesebb hazaárulás! De kérem felség, én egy szót sem értek az egészből, én fogalmam sincs, hogy mi az egész, de várjusson! Ő volt! Én? Igen. Papa! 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 Gulliver nem tehette! Na velem volt! Így igaz! Ez engem nem érdekel! Hallottam, amit hallottam, ezzel a két füllel. Szóval hallottam. Hogy lehet engem így átejteni? Engem, aki mindig is párt fogoltalak, és a lányommal együtt tejben bajban füröztettünk. Túlságosan is. Látod, hogy nincs mentséged? Milyen király? Te meg elhallgatszod bent a galitkában. Milyen király? Hogy lehet engem így átejteni? Hogy lehet? Tudod? Igen, vesek. Vedd ki azt a rikácsoló madarat a kalitkából! Én meg ezt a másik rikácsoló madarat elrakom a kalitkából! Kérem, hogy a legfűségesebb szolgáló vagyok! Miért teszi ezt velem, felség? Semmi nagy az! Holnap kivégzés! De papa! Semmi nagy, papa! Azt a jó madarat pedig! Adj csak ide nekem, mert ha megszólal még egyszer, kitekerem a nyakadat! Mondtam, hogy kitekerem a nyakadat! Tudod, tedd rá a kalitkára a lakatot! Holnap kivégzünk! De papa! Semmi nade, papa! Holnap kivégzünk! Ez az! Basszút álltam! Egész tevéket! Vigyázzak erre a pincebogár korcsra, még a végén meglép. Jön is a király! Jön a kis kedvencéhez, én elbírok és megnézem minden. Gulliver! Őrző angyalom, te vagy az? Ó, igen, én vagyok, kicsikét. Hogy vagy? Rosszul. Bár próbálom jól felfogni. Végülis szép életem volt. Gulliver, én próbáltam beszélni a papával, de csak egyre dühösebb. Nincs más megoldás, csak a szökés. Szökés? Szökés? Mit beszélhet, nem hallom? Suttogd a kapitánnak. Figyelj csak! Ide néz, Gulliver. Elloptam a lakat kulcsát. Nagyszerű! Csodálatos volt! Gyere, drágaságom! A tengerparton egy pici öbölben elrejtettem a csónakodat! Azzal megszökhetsz! Köszönöm, drága! Zseni vagy! Nekem egy kis vihar az meg se kocsan. Tényleg? Akkor meneküljünk már is! Meneküljünk! Szegint az Ember!
Kérlek, kérlek, ne tedd nehézi a búcsúzást. Én se fognak soha elfelejteni, nagyon sokat segítettél nekem, és tudod mit? Én megígérem neked, ha épségben hazajutok Angliába, akkor tudod mit, akkor írni fogok egy könyvet rólad, és te leszel a főszereplő.